Rendőr irányította a forgalmat péntek reggel Tamásiban a Vürc Ádám általános iskola előtt. A tanévkezdés óta ez minden reggel így van. Az egyenruhások az iskolák előtti forgalmas útszakaszoknál segítik a gyerekek és a szüleik közlekedését. Első alkalommal sétáltunk most kislányommal az iskolában, mert első osztályt tegnap kezdte meg, és örömmel konstatáltuk, hogy itt vannak a rendőrök, és biztonságban át tudunk aludni a gyalogos átkelőn, és szerencsére az autósok viselkedése is láthatóan, vagy érezhetően sokkal jobb. A legtöbb szülő szerint a rendőrök segítsége sokkal könnyebbé teszi a reggeli iskolába menetet. Csak meglátja az autós, hogy rendőr áll ott, és akkor így legalább megállnak tutira. Szekszárdon a Baka István általános iskola előtt is rendőrök teljesítenek szolgálatot reggelente, ugyanúgy, mint Tolna megye legtöbb településén. Az országos akció részeként az egyenruhások egy hónapon keresztül segítik az iskolák előtti közlekedést a tanórák kezdése előtt. Vége van a nyárnak, ugye nyár amúgy is egy ilyen felszabadult érzést vált ki a gyerekekből, eljárnak szünetben mindenféle táborba, és ugye szeptemberben egy kötöttebb helyzet elé kerülnek, és vissza kell idézőjelbe szoktatni őket ugye arra a biztonságos közlekedésre, amit ugye a pandémiás helyzet, illetve a nyár miatt egy kicsit ugye lazábban fogtak föl. A Tolna megyei rendőrfőkapitányság közlekedés-rendészeti osztályának vezetője szerint az akció arra is alkalmas, hogy közlekedés kultúrára nevelje az iskolát most megkezdő elsősöket. Ugye az első éves tanulók, tehát akik most kezdik az iskolát, ők még tulajdonképpen nem is nagyon találkoztak olyan szituációval, hogy is kellene szabályosan és biztonságosan közlekedni. Ezért vagyunk itt. A rendőrség iskolák előtti akciója egész szeptemberben tart majd.